múzeuma vagy világnapja, az szinte nem is létezik a társadalmi köztudatban. Nemzetközi világnapja még a múzeum dolgozóknak is van, és éppen ma 2024. október 22-én rendezik meg 10. alkalommal. Ez a kezdeményezés 2015-ben jött létre, és pont ebben az évben kezdtem múzeológusként dolgozni egy vidéki múzeumban. Az elmúlt csaknem 10 évben néhány dolog változatlan maradt, néhány pedig nagyon is átalakult bennem ezzel a szakmával kapcsolatban. Mindenekelőtt ma már megértem azokat a kollégáimat, akik a nehéz körülmények miatt kiábrándultak, megkeseredtek, sőt azokat is, akik elhagyták már ezt a pályát. Hiszen sokan vagyunk, köztük én is, akik még mindig nettó 216 000 forint minimálbérrel dolgozunk egy teljes állásban, és nyilvánvaló, hogy ennyiből sem önmagunkról, sem pedig a hozzátartozóinkról nem tudunk méltó módon gondoskodni. És igen, tudjuk az erre adott választ, hogyha nem tetszik, el lehet menni, de szeretném tudatosítani, hogy a legtöbben nem azért vagyunk még itt, mert nem találunk máshol jobban fizető munkahelyet, hanem annak ellenére. Úgyhogy a mai napon arról szeretnék beszélni és azzal ünnepelni, hogy miért szeretem a szakmámat. Azzal foglalkozni, ami érdekel, szerintem a világ egyik legklasszabb dolga. Én tényleg sohasem unatkozom. Mindig furcsa volt nekem, mikor valaki azt mondja, hogy nekem a hobbim a munkám. Nekem nem a hobbim a munkám. Nekem a munkám az életem, a szenvedélyem, ezzel fekszek, ezzel kelek, ezen agyalok, és szeretem, hogy ez így van. Egy vidéki múzeumban múzeológusként dolgozni a világ egyik legösszetettebb és sokoldalú munkaköre. Egyszerre elméleti és gyakorlati is. Néha a háttérben sokáig láthatatlanul egyedül kell dolgoznom, máskor pedig nagyon is látványos, amit csinálok, és közvetlen kapcsolatba kerülhetek a látogatókkal, kutatókkal vagy kutatottakkal, a sajtó munkatársaival, tulajdonképpen egy csomóféle emberrel szót kell értenem. Szeretem, hogy sokféleképpen kell gondolkodni, és változatos képességterületeket kíván meg ez a munkakör. Néha egészen apró dolgoknak szinte fanatikus módon kell utána menni, máskor pedig arra van szükség, hogy rendszer szinten lássam át a problémákat. Belülről vagyok motivált, és ez azt jelenti, hogy tudom, hogy folyamatosan tanulnom kell. És minél inkább belelátok egy-egy területbe, annál inkább látom azt is, hogy mi az, amit még nem tudok, hogy mennyi útja van még a fejlődésnek. Ezáltal ez a munka tulajdonképpen egyfajta leegyszerűsödésre és alázatra is tanít, miközben kinyitja előttem a világot. Muzeológusként a rám bízott gyűjteménynek a gondnoka vagyok, nem az ura vagy a tulajdonosa. A munkámra szolgálatként tekintek, de nem a gyűjtemény, hanem a társadalom, az emberek szolgálataként. Hiszen a múzeumokban tulajdonképpen mindjárt azon dolgozunk, hogy a gondjainkra bízott gyűjteményt gyarapítsuk, megőrizzük, és olyan formában tudjuk tartalomként közvetíteni, ami hozzájárul az ember és a környezete jobb megismeréséhez és megértéséhez. Ezáltal pedig az értelmi és az érzelmi intelligencia fejlesztéséhez, az emberi értékek közvetítéséhez, képviseletéhez. És szerintem ez fontos.